Nagy Lászlóval beszélgetek a Fóti-Somlyó-tó partján, kiültünk ide a nagy nyugalomba, a Fóti Horgász Egyesület elnökével egyébként, és akkor rögtön ezzel is kezdeném, amit itt érzek, ami az első benyomás. Azért csicseregnek a madarak, egy karnyújtásra van a város, tehát akár 20-25 perc alatt már a belvárosban lehetünk szinte, de mégis ez egy olyan elszigeteltséget ad, ami önmagában megragadja az embert, hogyha leül ide beszélgetni. Gondolom ez, amikor az egész alakult, ezzel is számoltak. Természetesen. Hát az Egyesületünk az 69-ben alakult, tehát 44 éve már egész pontosan. És én ennek az Egyesületnek 13 éve vagyok az elnöke. Előtte voltam elnökhelyettes, gazdasági vezető, tehát 30 éve tagja vagyok ennek az Egyesületnek, tehát nem kevés, ismerem az egész tavat, az embereket, a környezetemet, és nagyon sokat tettünk ezért a tóért, tehát nagyon sokat tettünk. Ez már többször ki akart száradni, megmentettük, önkormányzattal közösen megoldottuk. Milyen adottságai vannak ennek a tónak? Ez a Somlyó völgyében van ez a tó. Ez egy természetes tó. Rengeteg madarunk van. Mi télen-nyáron gondozzuk, ápoljuk őket, a környezetvédelmet. Ez egy fokozott természetesen terület végül is. Tehát ez egy kincse itt. Ez egy olyan gyöngyszeme a Fóti tónak, Fótnak, a környezete, hogy párját ritkítja. Tehát azért szeretünk ide járni. Nagyon jó a levegője, a vízminősége is nagyon jó, most megcsináltuk. Folyamatosan telepítünk halakat, tehát minden hónapban szinte telepítünk halakat. Akkor kicsit a szakmai részbe is menjünk bele. Milyen halak vannak itt? Teljesen őshonos halak vannak. Ponty, keszeg, csuka, kárász, még a kevés amúr is, ami már nem annyira őshonosnak hívják. De sokfajta hal van benne, nagyon sokfajta hal van benne. És vegyesen, tehát hogy igazából pontya a legnépszerűbb halunk, ugye? De sokat is, tehát 35-40 mását teszünk bele évente. Mi volt a terv, vagy hogyan indult a mai nap? Mai nap, úgyhogy kijövök, és fogok legalább egy pontyot, meg egy amúrt. Ehhez képest van már egy kárász. De így szoktam kezdeni, hogy egy ilyen kis kárász, utána jön a nagyobb. Úgyhogy most, a bevezető már megvolt. Most várom a jó szerencsét. Mióta jár ide a Fóti-Somlyó-tóhoz? Hát én 2001-ben jöttem el nyugdíjba azóta. Úgyhogy... Tehát 12 éve. Igen. Milyen itt horgászni? Nagyon jó. Én itt lakok fönn a üdülő részen, úgyhogy csak leszaladok, és akkor már dobom is be, és akkor várom a halat. Mi alapján dönti el, hogy a tó melyik részére megy? Van törzshelye, van biztosabb fogás? Mivel elég nehezen mozgok, csípőprotézis műtétem volt, ezért inkább csak ezt a részt itt szoktam ezen a részen horgászni. Ott jó lenne még horgászni a túloldalon, de nehéz oda jutni. Motorral szoktam lejönni, és azt meg nem lehet bevinni oda-arra. Azt a fajta nyugalmat, amit az ember, bár én nem horgászom, de itt ülve érzem, átélhet, azért az elég sok forint. 8-10 percet Pestre lehet érni, tehát 8-10 perc az autóval. Ide kijön, ezt a levegőt harapni lehet. Tehát ez itt teljesen csend, nyugalom és béke van. És ez minden horgásznak az álma, hogy ne rohangálj, ne legyen visítás, ne legyen tehát csend és nyugalom, és nagyon sokan jól érzik magukat. Továbbra is itt vagyunk a Fóti Horgász Egyesületnél. Megfogtam ezt a botot, hogy átadjam, így jelképesen, ezt közölték, hogy oktatást vállalnak, úgyhogy köszönöm a bizalmat előre is. Én meg kérdést vállalok, de már kifogtam a saját mikrofonkábelünket, úgyhogy és meg is csomoztam. Az nem csomó, csak át kell hajtani. Ez ilyen éles egyébként? Igen, hát hú, ez veszélyes. Veszélyes sport, nem? Nem. Valakinek a fülbe is sikerül akasztani. És olyan van, mint a filmekben, hogy amikor hátradobják, akkor hátul valamiből beleakad, és dobnák előre, és már nem lehet, mert ezért az túlzás, és csak azok a előfordul ilyen is azért, hogy valaki a cuccát maga mögé rakja, aztán ugye azt is bedobja a vízbe horoggal együtt. A halőrről kezdtünk el beszélgetni egyébként, méghozzá társadalmi halőr. Mit jelent ez a titulus? Hát fizetés nélkül vállaljuk ezt a megbízatást, végül is ez egy megtisztelő feladat, hogy ezt elláthassuk. Mit csinál egy halőr? Hát vigyázott környezetre, ellenőrzi a horgászokat, napi jegyet kiad, hát meg a tisztaságot itt. Sok kiló szemét megy innen naponta.
Milyen botja van egyébként? A hallőr egyébként horgászik is? Ez Igen. logikus lenne, de Igen. nem olyan biztos. Körülbelül 55-60 éve. A mindenségét neki. Mondjon valamit azoknak a kedvére, akik nem ismerik ezt a botot. Miből épül fel, hogy áll? Hát ez egy, Ön is kifogta a mikrofonvonalat. nem baj, ez majd kijön belőle, semmi gond. Ügyesen leveszem, úgyhogy nem lesz belőle gond. Csak a horog egy kicsikét éles. Ezt mondtam én is, engem is megszúrt. Már ki is jött belőle, úgyhogy ez önkioldós. Ez egy textilbakeli teleszkópos horgászbot. 2 méter 80 cent és pontyozóbat. Kimondottan pontyozó. Mert hogy egy sok a kemény ponty bot. a fóti. Ponty meg az somlyótól. amúr, tehát nagy halak is vannak benne. Egy amúrt fogott, azt mutatta nekünk az imént, ez legalább egy 2 kilós. Hát 2,5-3 kiló között van. Még nem bértük meg. Sokat kell várni még egy ilyen halhalóra? Hát ez relatív. Van, akinek 5 perc alatt sikerül, van, aki lejár egy hétig és nem fog semmit. Erre a halra mennyi időt vártam? Hát kb. Egy másfél órát. Mi lesz a hal sorsa? Hát ki lesz rántva. Így mondom ezt így délelőtt pár perccel naivan fölteszem a kérdést, Igen. hogy mi lesz. Ebből nem ebéd lesz, hanem vacsora. Így van. És akkor alapvetően itt ülnek, egy ember 2 bottal horgászhat? Igen. Hát De 3-mal már nem, vagy így. ez már megszűnt Ez kb. már 20 éve. Mert régen 3 bot és 3 horog volt szerelékenként. Most már csak 2 bot és 2 horog per bot. Igyekszem félreállni, nyugodtan folytassa. Semmi gond. Közben persze érdeklődöm, meg figyelek, hogy mit csinál. Mi a csali egyébként? Itt a fótítónál mi az, itt ami főleg bevált? ami működik, kukorica, egy szem, Egy szem kukorica, igen, horgonként. horgonként. A kenyér az még mindig játszik? Hát szokott, igen. De most ezt a katyátnak hoztam le, csak most elmentek, diszidáltak valahol. Az előbb itt volt egy. Nem egy, itt egy, van itt született banda is. 9-en vannak, úgyhogy. Milyen az állatvilág itt a tónál? Hát például ott, ha benéz balra, ott van egy trepni, azon teknős békák vannak. De van itt pinty, csíz, tehát mindenfajta madárnak található. Sőt, még a róka is lejön sokszor látogatóba. Ugye közel vagyunk a tájvédelmi körzethez, fácánok, tehát vigyázzunk rájuk. Ez meglehetősen természetközeli sport ez a horgászat. Hiszen Igen. ezt már elnök úrral is beszéltük, hogy itt ülünk az esemény közepén, Igen, részesei lassan vagyunk közepén. mindennek. Igen, csend, nyugalomban. Egy kikapcsolódás a legtöbb embernek. Itt lehet nyugiban, csendbe, el vannak az emberek. Volt régebben, akik hangoskodtak, azok innen kilettek paterálva, úgyhogy, és szeretnek ide járni. Hány horgász jár ide horgászni? Hát most nagyon kevés, mint a gazdasági helyzet így alakult, hogy nagyon kevés az emberek pénze, egyre kevésebb erre is, tehát a vendéghorgászokra. Nem tudjuk úgy megnövelni a tagdíjakat sem, ahogy esetleg ezt a mai halálárakhoz kellene. De taglétszámunk most 72-73 per pillanat. Tehát kis létszám, de nagyon jó csapat. Aki nem tud sokat a horgászatról, milyen engedéllyel kell rendelkezni, hogyan lehet tag valaki? Hát a tagfelvételi kérelmet mindenképpen kell, hogy írjon az Egyesület részére, és akkor az Egyesület elbírálja, hogy fölveszi az urat, vagy nem meghallgatja. Egy párszor kijön horgászni, napi egyel, tehát vendégeggyel, napi egyel, és hogyha van lehetőség rá, tehát hogy igazából eddig mindig az volt, hogy volt 20 jelentkező, és fel tudtunk venni 3-4-et. Most ott tartunk, hogy fölvennénk 3-4-et, most nincsen, csak 2 idén. Hogyan tovább? Megvan a Most már csali, bedobjuk a szerelést, csak a kollégát megkíméljük, kamerával nem akarjuk eldobni. legfeljebb a statívot kifogjuk. Teknőzőt nem, mert azok ott vannak. Egyébként hány méterre kell bedobni? Ez Mert, relatív. mert a Van, másik amikor bot az elég milyen 15 messze méter, van? Hát az a 30 méter között. Ezzel kapcsolatban mi a cél? Ezt is mellé dobjuk. Mellé. A csobbanást látni. Igen, és ott meg egy amúr felugrott mellette. Az amúrok ilyenkor közkedvelten fönt vannak a víz tetején. Tehát fönt napoznak a vízen. És ilyenkor egy kicsit akkor megfeszíti a Igen, zsinort. teszünk rá egy kapásjelzőt, és várjuk a szerencsét. A kapásjelző az a Ez a- narancssárga? ez. Ja, hogy az egyiken már van, a másikon nincs. És tulajdonképpen a munka dolgos része Most már el készen van van. végezve. Most már halakon múlik minden. Most már le lehet ülni, és lehet várni a...
Egyébként ilyenkor elégedett, hogyha kifog egy 2,5 kilós halat, akkor... Hát persze, van, amikor vissza is dobjuk. Ha nincs igényre, akkor visszadobjuk. De nincs csalódottság egy horgászban. Nincs, hát miért? Hogyha egy nap nem fog ki semmit, Hát, akkor... pihenni járunk ki, tehát mi nem húshorgászok vagyunk, hanem sporthorgászok. A kettő között az a különbség, hogy van egy, akkor jön ki csak, amikor telepítés van. Akkor eszik a hal 2 napig, utána nem látom őket 2 héten. Mind a mellett, hogy sporthorgász, még társadalmi hallőr is, amit nem győzök hangsúlyozni, mert minden elismerésem, hogy ezt mindenféle anyagi javak nélkül, a szemétszedéstől kezdve, sorolja már fel, hogy miket csinál itt. Ellenőrizzük a környéket, horgászokat, ki mennyi halat fogott, milyen halat fogott. Mert ugye meg van határozva, hogy egy horgász mennyi halat foghat. Az mérlegelve van, gondolom. Igen, hát darabszám meg súly. Mesúly. Itt nálunk méretkorlátozás nincsen, már olyan súlykorlátozás. Méretkorlátozás az a országos horgászrendben benne van. 2 nemes hal és 3 kg egyebet lehet fogni. Mi az ön trükkje, amit esetleg megosztana másokkal, akár a csali, akár a helyszín, akár a napidőjárás, bármi szempontjából? Hát itt mondjuk túl nagy, hogy mondjam, ilyen trükk nincs. Itt próbálnak mindenféle ezével kukacsal, meg ezével gilisztával, meg mindenféle etetőanyaggal próbálkoznak. Nekem bevált a pufi, és ilyen etetőanyagot kell összegyúrni vízzel, és akkor azt rá a pufira rágyúrom, és én azzal horgászok. Milyen egyéb lehetőségek vannak itt a tó partján? Gondolok én például a bográcsozásra, a mérlegelésre. Tehát Hát hogy kell elképzelni egy évben napot? 2 versenyt rendezünk, tehát 2 horgászversenyt rendezünk. Egyiket a május 1 eleje környékén, és ősszel. Az egy nyílt horgászverseny, aki bárki benevezhet. Tehát egy bot, egy horog, egy ilyen jó kis, az egy bográcsos. Azt ott főzünk, sütünk, akár 50-60 főre, ahányan vagyunk. Mi lesz a sorsa a halaknak? Halaknak vendégeket várunk, feleségemnek a névnapját most fogjuk majd július végén ünnepelni, baráti társasággal, és azért kell meg, hogy megfogjam ezt a halmennyiséget, mert én tőlem, hogy nálunk azt várják, hogy halászlé legyen és rántott hal. Úgyhogy... Egyébként ilyenkor, amikor maga a vendégvárás megtörténik, vagy a vendéglátás egész pontosan, akkor mondják, hogy akkor ez itt a Somlyótóból lett frissen. Igen, frissen. Tehát megvan a maga marketing értéke is? Igen. Ez a Fótitól mindenki el van állva, de finom hal ez. Ez tényleg így van? Így van. Úgyhogy szeretik és örülnek neki, hogy azt csinálunk. Valami tuti recept? Mire? Főzésnél. Főzésnél. Feleségemnek vannak ilyen trükkjei, amiket eltanult másoktól. Például a kárászt, meg a keszeget, hogy készítik elősütésre. Arra vannak különböző módok, úgyhogy azt ő tudja. Megvan a munkamegosztás, tehát maga lejön, alapanyagot megszerzi. Pucolást ezt ő szokta csinálni, mert ő ilyen horgász családból származik, de most már én is megtanultam, úgyhogy most már én is tudom pucolni és elkészíteni. És pont erről nem beszéltünk még ebben a műsorban, hogy ez egy kollektív műfaj, bár azt gondolnánk elsőre, hogy ez egy magányos sport, de nem, mert onnantól kezdve megvan a hal. Igen, bele van avatva mindenki. Lányomék is szeretik nagyon a halat, úgyhogy nekik is jut mindig, amikor már annyit fogtam, úgyhogy ők is várják. Későn kezdtem el idén horgászni, mert most június elején, mert mindig volt valami kerti munka, amit csinálni kellett, elkészíteni a kertet. Hiányzott? Hogyne. Alig vártam, hogy jöhessek. Mi a horgászatnak a varázsa, a szépsége? Nem tudok nem elmenni, hiszen látom, hogy az ön nyakláncán a medál is egy hal, és Igen. a karkötőjén is van Igen, egy hal. hát van egy pár halam még, úgyhogy... Hát ez egy hobbi végül is, ez egy, hogy mondjam, egy drága sport, ma már drágának nevezhető, mert nagyon költségesek a botok, meg az orsok, a zsinórok. Tehát ma már a technika olyan módon fejlődött, hogy már egy horgászbot 100 000 forintnál kezdődik. Tehát igazából nem mindenki, jó, hát vannak gyengébb, kisebb dolgok, amikkel meg lehet oldani, de ez a horgászat, én egy szóval tudnám kifejezni legjobban magamat, hogy a szabadidő legjobb eltöltése.
jó levegőn, egészséges környezetben, elfoglalja magát az ember, kipiheni magát. Tehát aki a lüktető városból kiér egy ilyen oázisba, mint ahogy vagyunk most, akkor én azt hiszem, az nagyon jól érzi magát, és az többet ér, mint ha aludna 8 órát.